You're just gorgeous. Oh, God. You're so gorgeous. What the hell? What? Oh, my gosh. What the hell? Are you okay? Can I have a ride to my mother's house, please? He's worried. Kid, what are you doing out here? Do you know what time it is? I need to ride to my mother's house. He's very worried, and he's expecting me. Turn that off. Come on. Hold on. Turn that off. Well, hold on. I just want to make sure. He's not here anymore, so it's okay. Yeah, and we should go, too. Well, hold on. I want to make sure he's not... No, seriously. Let's go. That was the weirdest... Yeah, the kid's weird. Let's get out of here. Hold on. Oh, my God. Oh, my God. What is he doing? I'm going to ride to my mom's house. Start the car. Let's go. Hold on. Hold on. Oh my God. What the fuck? Oh, let's go. Oh, my God. Okay. What are you doing? Oh, my God. Are you serious? Okay. Sziasztok, én Szöfi vagyok, itt van velem Kastien. Sziasztok, itt van Kastien, nagy arc. Na, az előző videót láthattátok, hogy miről is fog szólni. Hát igazából nem tudjátok, hogy miről fog szólni, mert ez egy illusztráció volt, mégpedig a... Fekete szemű kölykök. Igen. Na, írtatok már ránk... Gyerekek. Hogy, írtatok már ránk, hogy mutassuk be őket. És találtunk egy-két képet, illetve találtunk egy ilyen oldalt, ahol vannak igaz történetek. És az első bekezdés Kastel fogja nektek végigolvasni, mert van olyan rendes, úgyhogy átadom neki a szót. 1982 nyarán a nékem 18 éves volt. Ő és a baráta gyakran összejártak borzongani, ahogy ő nevezte, Canuck Chase-be esténként, mint ahogyan sok fiatal manapság is ugyanígy tesz. Az egyik ilyen csoport azzal múlott az idejét, hogy borzalmas maszkokat tett a fejére, és rémizgetni próbált azokat a párokat, akik gyakran tiltott légyotokra vették igénybe a környéket. Egy ilyen este alkalmával, úgy este 9 óra 45 magasságában, éppen sötétedés előtt, a nékém többször hallotta, hogy egy kislány kétségbe esetten segítségért kiált. Miközben a hang forrása felé rohant, váratlanul egy salakpályába botlott, ahol egy 6-8 éves formak lányt pillantott meg, amint éppen az ellenkező irányba iszkol, azt kiabálva, hogy segíts, anyu, segíts! A nénikém rögvest a gyerek után szaladt, de nem tudta tartani vele az iramot. Az üldés közepette megbotlott, és egy jókora sebet szerzett a lábfejére, de tovább rohant. Addigra már besötétedett, és a kislány arra a területre ért, amely vastag, ágas-bogas fákkal volt sűrűn beültetve. Megfordult, és a nénikémre nézett, aki szemeiben meglátta a halált. Ezután elszaladt a sötét, sűrű rengetegbe. Ezen a ponton minden bizonnyal nagyon bölcsen, úgy döntött, hogy feladja. Amint éppen hazaért a kórházból, meg kellett nézetnie a lábfejét az orvosnál, a nénikém azt tanácsot kapta, hogy valószínűleg jó ötlet lenne felhívni a rendőrséget és tudatni velük, hogy minek volt a szemtanúja. Így is tett, s a nyomozó azt mondta neki, hogy maradjon telefon közelében. A következő napon reggel 7:30-kor a rendőrség az egyik osztaga vette fel a háziakat nyomkövető kutyákkal. Azt kérték tőle, hogy pontosan mutassa meg azt a helyet, ahol a kislányt látta. Semmiféle bejelentés nem érkezett hozzájuk az eltűnt gyerekekről, és a végén nem is találtok semmit, még hál' Istennek úgy tűnt a rendőrség nagyon komolyan utána néz az ilyesfajta bejelentéseknek. Akkoriban senkinek semmi oka nem volt arra, hogy paranormális dolgokra gyanakodjon, s a lány kétségtelenül úgy festett, mint aki húsból és vérből való. Csak később, amikor nénikén megbeszélte az esetet az egyik szomszédjával, akkor szerzett tudomást Raymond Morrisnak az 1960-as évekbeli gyerekgyilkosságairól, amikben abban a körzetben követtek el. Legyen elég annyi, hogy felismerte, majd szívbajt hozta rá. Bár sok más ilyen természetű bejelentés is történt a körzetben, én egészen biztosan nem utasítom el azt az elméletet, hogy azok valójában a Morris által meggyilkolt gyermekek idézőjelben szellemei voltak. Számomra úgy tűnik, hogy mivel ezek a gyerekek gyakran teljesen kézzelfoghatóként jelennek meg, és igazán soha semmi szokatlan tulajdonságot nem mutatnak, a miben létük egyenes az okkultizmus. Már beszélgettem a Kornovi törzsel, a szarv népével, a sátán rituáléval és emberáldozattal kapcsolatos megigézésükről. Ez 2 évvel ezelőtt történt, de a hagyományok még mindig élnek. A mai napig meglehetősen gyakori, hogy az emberek csuklyás, éneklő alakokat látnak, amint pentagramokat rajzolnak a földre, bár nem feltételezem róluk, hogy egy gyermeket bántanának, mivel világosan le van fektetve a doktrináikban, hogy a föld 11 sátáni szabály közül a 9. szabály kimondja, hogy
ne árts a kisgyerekeknek. Mintazonáltal tudjuk, hogy a sátánisták szeretnek démonokat idézni. Milyen entitások élveznek náluk első számú preferenciát? Eltaláltad? A gyermekdémonok. A legtöbb esetben a démonok által megszállt gyerekekre úgy tekintenek, mint a magasabb fokon álló ördögi entitások leszármazottjaira, bár némelyikük démon-ember hibrid. Úgy néznek ki, mint a halandó gyermekek, bár tisztán gonoszként írják le őket. Általában extrém módon veszélyesnek számítanak, és a hatalmukról úgy hírlik, hogy a kor előrehaladtával egyre inkább növekszik. Vegyük Cambion példáját, aki az ördögök porontjaként is ismernek. Ő a középkori Angliában agyafúrt gyermek alakját öltötte, és ismeretlen áldozatait vadlúd vadászatra bírta rá, ami gyakran torkolt egy meredek falról bekövetkezett halálba, vagy valami hasonlóba. Ismerős hangzik? Véleményem szerint valószínűleg tűnik, hogy még a nénikém tovább is folytatta volna a kislány üldözését, akkor sem kapta volna el soha, mivel egyáltalán nem a gyermek volt, hanem egy ördögi erő, amely azt teszelte ki, hogy megöli az én családtagomat. Szerencse, hogy feladta, amikor még megtehette. Képzeld el, mi történt volna, ha többi nem tér haza? Mivel azon a viszonylag távol eső helyen gyakran leszáll az éj, hamar el lehetett volna tévedni. Az erdő rendkívül becsapós lehet éjszaka. Akkor vajon mi történhetett volna? Egyedül lenni Anglia egyik legkísértetésebb erdeiben egy démon gyerekkel, az egy elkerülendő szituáció bármi is az ára. Azt hiszem, te is egyetértesz velem. Na hát igazából az a vicces, hogy ebből a történetből nem derült ki, hogy ez miért pont a démonok által megszállt fekete szemű gyerekek. De erre nem tértek ki konkrétan, hogy ez a fekete szemű gyerekek ezek. Viszont oké, hogy démonok megszállta, illetve az ártatlanságokat kihasználva gyerekekbe bújtak ezek a démonok, és ezek ilyenek. Szerinted erről van szó? Ezért fekete szemük? Hát ez egy valószínű. Mint a Supernaturálban, ott is a démonoknak? Hát ott a démonok miatt volt, ugye, de a valóságban nem hinném, hogy nagy köze van hozzá. De végül is eléggé véletlen egybeesés. Mármint, hogy pont fekete szemű, és hogy az, hogy a démonokat megszállt kislányok. Vagy mi az, gyerekek. Szóval nem tudom. Nem értem, mit akarsz kifejezni. Hát az, hogy tök véletlen, hogy a fekete szemű gyerekek pont egy démon megszálláshoz van köze. Oké, ez egy teória, ez egy olyan dolog, hogy ez egy olyan legenda, mint minden más persze. De hogy most, amit itt felolvastunk, ez semmi alapja nincs szerintem igazából. Hát minek olvastuk fel? Mondom, szerintem! Ja. Hát, de arra konkrétan nem tértek ki, hogy fekete szemük. Hát bizony lehet egy akármi betegség, és amit akkor izéknél, amikor megvakulnak, azt akkor fehéres a szeme, érted? Uh-huh. Most azt sem azt jelenti, hogy angyal van jó, benne. Jó, akkor szerinted, mitől lehet fekete szemű gyerekek? Valami gén problémák. DNS-sel összefüggő. Tehát genetikai probléma. Hát igen, most nem kell mindjárt belemagyarázni a természetfelt, én azt mondom igazából. És te elhiszed, hogy vannak ilyen gyerekek? Én azt is elhiszem, hogy vannak olyan gyerekek, akikben van démon, de azt is érzem, hogy vannak olyan gyerekek, akiknek fekete a szemük, mert olyan a szemük. Mert egy gyík mészületik három lábbal, mondjuk. Azt nem izé szálltam meg, akkor óriási petegyillok. Óriási pók. Hát most, na érted. Jó, értem. Szóval genetikában olyan dolgok vannak, amiket nem tudom megmagyarázni még épp észre. Szóval születnek, mikor hat fejű kígyó születik, akkor az mély van most, na. Ez ja. Ugyanaz, most születik egy gyerek, fekete a lába. Egyik lába néger, a másik többi nem. Na, érted? Szóval. Na. Értem, mit mondasz. Félelmetesek minden. Valaki látott egy ilyen gyereket, akinek ilyen rendellenessége volt, beszart. De ez mi? Jaj, de megijedtem. Az, hogy dű. Most ezek a fotók szerinted, ezek oké, szerintem egy biztos illusztráció, meg főleg hát az, hogy az egyik kép az totál olyan volt, mint a videóban látott kisgyerek. Az valószínűleg abból volt kivágva. De viszont ez a régi kép, ez szerinted... Az én úgy tudom, hogy valós. Mármint, az hogy valós? Igen. Szóval van egy ilyen betegség is lenne amúgy. Égve a szemük. Nem? Van egy ilyen betegség is, úgy tudom. Igen? Igen. Bár meg kell mondjam, hogy... De hogy ugye volt ez a Bethel nevű csáva, aki felfedezte az egész dolgot. Ő azt mondta, hogy a furcsák találta az egyik ilyen fiúban azt, hogy korához képest szokatlanul magabiztos volt. És újságíró lévén már több interjút is készített a gyerekkel, és tudta, hogy hogy tudja, hogy beszélgetés idegen és felnőtt között, ugye.
és a gyerek többnyire félénk ilyenkor, egy idegen társaságában a kérdésekre félszavakkal bátortanul válaszol, de és a bizalom csak később nyilvánul meg, mondjuk, akár sokadik beszélgetése is. Igen, igen. De ezen a fiún kívül ugye a testjelzése szokatlanul merevek voltak lenni a fiúnál. Olyan volt, mint egy kicsit gépies volt igazából, hogy magabiztos, és nem babrált, így mit tudom, bár nyakláncával, meg ilyenekkel. Szóval semmilyen jellegű félelmet, vagy negatív dolgot nem mutatott, teljesen pozitív, mint egy felnőtt férfi nyakjából. Tehát nagyon érett volt a korához képest. Túlérett, és nem csak a korához képest, hanem emberhez képest túlérett volt. És mereven tekintett a kérdezőre, stb. Tehát nagyon figyelt, látszik rajta, hogy nem kalandozott igen, el, mint egy szóval gyerek. Ez is egy olyan, ennél a gyereknél nem is tudom igazából, hogy most ezt így elolvassa az ember, ezt a dolgot róla, akkor azért megkérdőjelezi azt, hogy ez tényleg betegség, genetika, és nem az, amiről szó volt. De amúgy mind a két történet, vagy mind a két végletben van realitás, szóval azt is el tudom képzelni, hogy valóban egy démont megszáll valaki. Az is előfordulhat. Mennyi az esély annak, hogy jó, talán egyszer, ha valaki találkozik ilyennel. Oké, de figyelj már, hogyha valószínűleg, hogyha van démoni megszállás a világban, már pedig nagyon valószínű, hogy van valami ilyesmi azért, akkor mi pont ennél az egy esetnél, vagy egy-két esetnél lenne, hogy fekete az a szeme? Akkor miért nem mindegyiknél? Mi van akkor, hogyha a kisgyereket, akikbe beleszállnak, azok sokkal több spirituális energiát tudnak felszabadítani, majdnem annyira, hogy a testen belül tudnának úgymond materializálódni. De ez akkor is azért hülyeség, mert hogyha szerintem nem, hogyha megszállnak valakit, akkor neki mi nem lesz? Most a gyereket szállják meg, oké, lehet nála ez előjön, de akkor mindegy gyereknél elő kéne jönnie is. Nem hiszem, hogy egy gyereket szálltak meg, vagy kettőt, hogy mennyiről van szó. Igen, erről igazad van. Szóval én inkább azt mondom tényleg, hogy az a férfi magyarázta nagyon bele. Szerintem egy gyereket nehéz megszállni. Meg várjál, gondolok, igen, az is igaz lehet, mert nem biztos, mert túl tág a fantázia, mert nagy nyitott mindenre. De ez az, hogy spirituálisan sokkal pozitív, vagy mi az, sokkal nagyobb energiái vannak, amikről ő nem tud. Ugye látja az aurákat, stb. Sokkal tágabb neki ez. Elvileg akkor szellemeket is látniuk kéne, hogyha az aurákat is látják, de szerintem van olyan erős a levédettségük, mivel egy szentről van szó, ugye, teljesen megrontatlan, teljesen, hogy mondjam, tiszta gyerek. Szóval ezeket azért szerintem nehéz megszállni. Ahhoz szerintem sokáig kell úgymond őket hergelni, vagy nem tudom, sokszor álmukban megjelennek, stb., hogy nyomasszák őt, hogy a spirituális befogadó képességük meggyengüljön. Van benne valami. Mert ez az, mert ha ennyire könnyen meg lehetne szállni egy gyereket, akkor nem hiszem, hogy felnőttekbe próbálkoznának, hanem egyből gyerekekbe. Csak annyira tabu ez szerintem náluk, hogy ezért van nagyon-nagyon kevés példa. Mert valljuk be, hogy a gyerekek maguk félnek ugye szörnyektől, mi van az ágy alatt, mumus, folyamatosan nincs olyan gyerek, aki ne félne valamitől, mert ugye annyira ismeretlen számukra, de mégis mégse tudják rávenni, amint a démonokról beszélek, a démonok mégse tudják annyira befosatni úgymond a gyereket, hogy tényleg el is így az, hogy megszállhatják. Szóval ezt így most így belegondolva tényleg elég tabu szerintem a gyerek téma. Az alapból lehet, hogy úgy kell születtetni, hogy ez mit tudom én, hogyha akár még egy démonnak valami démonnak egy leszármazottja mondjuk, vagy valahogy így igen. Beültette a magját egy nőbe. Uh-huh. De ugye eszembe jutott két dolog. Egyik igen. Ugye, hogy vannak fekeszélyű emberek, ugye, akik szemtetoválást csinálnak például. Igen. És most nem tudod eldönteni, hogy most neki tényleg fekete vagy tetoválással meg, csak nem tudod megkülönböztetni a kettőt, ugye. Jó, de eddig gyerekekről volt szó. Tudom, de hát hogy ez gyerek egyszer felnő, érted? Ja. Szóval akkor megmarad neki, vagy nem ilyen téren? És így nem lehet eldönteni. Hogy annyira kevés dokumentumációk vannak. Az meg a másik az azért volna ugye, hogy... Viszont addig van egy ilyen párbeszéd, amit találtunk ezzel kapcsolatban. Figyelj! Hello uram, mi a helyzet? Van egy kis problémánk, kezdte. A hangja nyugodt volt és csendes, de mégis volt benne valami természetellenes, amit Bethel nem tudott megmagyarázni. Amit látja, én és a barátom szeretnénk megnézni a moziban vetített filmet, de elfelejtettünk pénzt hozni. Ha kell mennünk érte, segít,
Segítene nekünk? Haza kell mennünk érte. Segítene nekünk? Gyerünk, uram, mi csak haza akarunk menni. Csak két kis gyerek vagyunk. Kérem, uram, engedjenek beszállni az autóba, de addig nem szállhatunk be, amíg nem engedi meg nekünk. Az anyukánk házába akarunk menni, és utána eltűnünk. Uram, be kell engednie bennünket. Nem akarjuk bántani magát, nincs fegyverünk. Bethel ezt az utolsó mondatot leginkább úgy értelmezte, hogy nincs szükségünk fegyverre. Ekkora már annyira felharapózott rajta a pánik, hogy a kezét szépen lassan az autó sebességváltójára tette. Nem szállhatunk be addig, amíg engedélyt nem ad rá. Engedjen be minket. Itt érződik egyébként az, hogy totál intelligens, totál értelmes, mintha egy felnőtt beszélne, mert ugye kisgyerek nem így beszél. De én azt mondom, hogy ez nem démoni. Hát egy démon most hazasétál, vagy bármiért. De nem véletlenül kellett a engedélye. Hát igen, te mondjam, a vámpíroknál ugye, hogy ez a bejárat, hogy bemessen a házba, valakinek a birtokára az engedélyt kell kérnie. Igen, de szóval ez se véletlen van. Hát itt vannak más teóriák is, például, hogy azért keresik az emberek társágát, azért akarnak oda menni a kocsiába például, hogy ellopják a lelkét. Mások szerint vámpírok, akik arra várnak, hogy valaki vérét vagy energiáját maghoz vehessék. Más magyarázat szerint földön kívül életformák, akik be akarnak illeszkedni a társadalomba, és talán egy helyt akarnak találni, ahol végleg letelepedhetnek így nagyobb tömegben, így elküldtek pár embert, érted? Aha. Egyformán észre magyarázatok végül is, mert mindegyik történetben található démon, minden, meg vámpír, meg ilyenek amúgy minden vallásban, hitben, így valahogy megtalálhatóak. Jó. De, hát érdekes végül is, van benne valami. De amúgy az érdekes, hogy be akarnak jutni a személy szférádba. Igen. Ezt mivel magyarázod? És mindenféleképpen az anyukat hozzák fel. Miért? Igen, azért, tényleg. Hogy a kisgyereki ártatlanságukat így ezzel, hogy anyut az is lehet, de lehet, hogy egy valami nagyobb démon anyára utalnak ezzel, hogyha tényleg démonokról van szó. Mert ugye most csak a démoni nézetet nézzük, amit mintha ezt tartanánk legreálisabbnak. Hát, lehet a sok szupnak miatt van ez. Amúgy lehet. Ne engedd be őket, soha. Ja. Soha ne engedd be. De nekem ez a furcsa, hogy ásítottam. Szóval nekem ez a furcsa, hogy ugye nagyon, nagyon intelligensen beszélnek. Mindig ugyanazokat az indokokat hozzák fel, és szerintem ketten vannak maximum, és ez, hogy engedélyt kell kérniük ahhoz, hogy bemenjen. És végül is itt is egyébként a tudom, hogy fejmély, de viszont eléggé utána jártak ahhoz, hogy ennyire klappoljon, ugye nem? Na, mi? Hát a kis videó, amit néztünk az elején, ott is. Ja, hát persze. Ott is ugyanez volt. Szóval ott jó, illusztrálták, hogy mi a helyzet. De akkor eléggé utána volt. Is dur volt ugye a gyerek, szóval az valami más. De nem oldala. Nem tudod betörni. Hát nem. De ott rendesen fenyegetőt, meg ordított, szóval. Hát igen. Akartam még pár dolgot mondani, de olyan szinten kiesett a fejemből, hogy ideg is vagyok, mint az állat. Szóval én most elköszönök inkább, Szefég lehet mondja tovább. Sziasztok! Nem, szerintem akkor itt lezárjuk, és akkor a következő legendák nyomában, mert már azt is tudjuk. Sziasztok! Sziasztok!